Teszek rá extra tejfölt. Jó, de jól néz ki. Sziasztok, kedves gasztronómák! Gombaleves fog készülni, tejfölös gombaleves, sárgarépát fogok felhasználni, barna champignon gombát, egy fél fejhagyma, egy fokhagyma, egy gereszt fokhagyma, és mutatom a fűszereket. Akkor mutatom a fűszereket. Kakokkfű, egy ennyi, bors, fekete bors, így, metélőhagyma, és majd só. Ezek lesznek benne, és kezdődik is a főzés. Ha tetszenek a videóim és a csatornám, és ha szimpatikus vagyok nektek, akkor küldjetek egy lájkot, iratkozzatok fel, reagáljatok a receptek alatt, és osszátok meg. Köszönöm szépen! Akkor kezdjük a zöldségek megtisztításával, a sárgarépával kezdem, és nem nagyon húzom az időt, legalábbis remélem. Sárgarépát nagyon apróra fogom össze lobdosni, majd a végén fogok jönni a teljes feldolgozással. A hagymát is kicsire fogom feldarabolni, de csak a felét használom, mert ez egy elég nagy hagyma. Tehát egy ekkora hagymát ehhez a 2, 4, 6, 8, 9 darab champignon gombához. És hát a gombát az pedig nagyon friss, csak megmostam, és akkor ezt is fel fogom darabolni. A sárgarépát mutatom, hogy milyen apróra szeletelem föl. Tehát ilyen ekkorákra. A gombákat már jól megmostam, úgyhogy a héját azt, vagy a bőrét azt rajta hagyom. A kisebb gombákat azokat így csak simán leszeletelem. És a nagyobbakat azt meg így félbevágom, és akkor így, hát egy ilyen 5 mm-es szélességűekre, vastagságúakra. Még ezt. És akkor ezt meg még így félbe. Igen. Hagymát is felszeleteltem. Tehát a zöldségeket akkor előkészítettem, tehát itt lenne a hagyma, itt lenne a sárgarépa, és akkor indul a főzés. Úgy nagyjából egy evőkanálnyi vajat és egy kevés olajat teszek a fazékba, és hozzáadom a hagymát. Lepirítom egy picit, illetve megdísztelem, mert mindjárt hozzá fogom adni a sárgarépát is. Csak éppen, hogy üregesre. Belerakom a sárgarépát. Ezt egy picikét sütöm, mert a sárgarépa az egy kemény zöldség a gombához képest. Most hozzáadom a fűszereket, a borsot és a kakokkfüvet. Egy pici vizet öntök hozzá.
nagyon minimálisak, hogy ne égjen tovább a zsiradék, és most hozzárakom a paprikát. Hát ez egy így. És jöhet hozzá a gomba. Belerakom már a metélőhagymát is, és jöhet hozzá a gomba. Kicsit összeforgatom, és jöhet hozzá a víz. Hát egy liter vizet raktam hozzá egyelőre. Elforrt a leves, és most belerakom a petrezselyem zöldet. Így. És akkor ez egy fél óráig főni fog. Így néz ki. Most már hozzáteszem a sót. Így. És készítettem egy tejfölös habarást, és ezt most belefogom ide. Kicsit a hőt kiegyenlítem. Tehát a két anyagot összevegyítettem ide egyelőre, és akkor beleöntöm, mert még ezzel tovább fogom főzni egy 10 percig. Készítettem egy tojásból galuskát, és ezt bele fogom szaggatni. Természetesen a folyadék mennyiséget azt még majd lehet, hogy kell szabályozni, úgyha belekerül a tészta, illetve hát a galuska, mugedli. Ezt majd még ellenőrizni kell, de ettől így nagyon-nagyon finom, hogyha bele van szaggatva, és egyszerű is. Oké. Úgy, mint hogyha simán galuskát főznénk, és mindjárt állok. Elkészült a leves. Hát mellécsöppentés nélkül nem lehet kimerni egy levest, főleg ilyen stresszbe. Nagyon szép lett és nagyon jól néz ki, úgy látom. Teszek rá extra tejfölt. Jó, de jól néz ki. Petrezselyem levelet, szárított petrezselyem levelet szórok még így rá. Milyen jól is néz ki. Jaj, de szeretem. Köszönöm a figyelmet. Jó étvágyat kívánok. Akkor nézzük a finomságot. Nagyon jó lett. Nagyon jó lett, nagyon jó lett. Ajánlom a receptet.
Ebben a téli hidegben nem is lehet mást enni, csak levest. Köszönöm a figyelmet. Maradjatok egészségesek. Sziasztok!